Takács Emőke vagyok, az Afrikáért Alapítvány munkatársa, és a NEMO projektben alapítványunk a magyar partner. Ennek a munkának a keretében feleltem a NEMO projektben megjelenő szakmai tartalmaknak a koordinálásáért és megvalósításáért, és ezen belül is ugye az iskolai foglalkozásoknak a megvalósításáért onnantól kezdve, hogy megtaláljuk az együttműködő iskolai partnereket, egyeztessünk a tanárokkal, kitaláljuk a foglalkozásoknak a tartalmait, és mint tréner, és részt vettem ezeknek a megvalósításában. Részt vettem az első fázisban, ami mondjuk a kutatási fázist jelenti, és aztán jöttek az osztálytermi foglalkozások, és ott trénerként az aktuális trénertársammal vettem részt ezeknek a lebonyolításában. Hát, mint említettem, nekünk szerencsénk volt, mert egy jól összeszokott közösségbe mentünk, és nyilván úgy mentünk, hogy teljes mértékben fel tudtunk készülni. Azt megjegyezném, hogy egyébként az eszköztár meg a kézikönyv olyan újdonságokat mutatott, vagy tanított nekem is, amire egyébként nem is gondoltam. Szóval nagyon szerteágazó volt így az érintett témakörök, és azt gondolom, hogy a fiataloknak, meg a tizenéveseknek nagyon is kellene több ilyen prevenciós vagy iskolai foglalkozás, hogy egy kicsit ne csak azt lássuk, meg azt tapasztaljuk, amit mondjuk adott esetben az oktatási intézményben 8 órán keresztül hallanak, vagy otthon, amit a szülők mondanak, hanem hogy egy kicsit nyissanak a világ fele, hiszen nem egy annyira szörnyű világ, amiben élünk, és tényleg én azt gondolom, hogy ez volt az egész foglalkozásnak az egyik fő célja, hogy egy kicsit nyissunk egymásra, nézzük meg, hogy hogyan élnek mások, és ne csak azt súlykoljuk a fiataljainkba, amit talán a közmédia vagy egyéb sajtóorgánumok nap mint nap 24 órában nyomnak. Hogy maga a toolkit szerintem az egy nagyon jó, nagyon erős vázat ad, de ad teret a rugalmasságnak is, tehát tud abszolút alkalmazkodni, hogyha azt látja egy kolléga, hogy az a csoport, akivel ő dolgozik, nem biztos, hogy pontosan abban a lefolyással ugyanúgy kellene azt a játékot lejátszani, akkor abszolút nyitott ez az eszköztár arra, hogy ezen bármilyen módosítást végre lehet hajtani, és ehhez nagyon jó instrukciók is vannak, hogy mik mondjuk a legfontosabb, vagy hogy a feldolgozó kérdések, tehát, hogy milyen témákat lehet a végén még egyszer így átbeszélni. Azt gondolom, hogy nagyon gyakorlatorientáltra sikerült, és felhasználóbarátra ez az eszköztár, úgyhogy mindenkinek csak ajánlom, hogy nézzen bele, és ami szimpatikus, abból meg szemezgessen. Hát ugye nagy kérdés mindig az, hogy hogy tudják a gyerekek ezt továbbvinni, hogy mennyire épül ez be, mennyire használják aztán ezt a későbbiekben a mindennapok során, mert ugye nekünk ez a célunk, hogy ilyen attitűdbeli változás történjen. Ezt tudjuk ugye, hogy ez nem egyik napról a másikra történik. Itt nagyon fontos lenne az, hogy érje őket sok ilyen hatás. És tudjuk azt, hogy az ilyen mondjuk migráns ellenes attitűdök, vagy bármilyen más előítélet, az úgy változik. Hát én ezt a két dolgot emelném ki, hogy minél több alkalma arra, hogy ők tényleg megismerkedjenek olyan gyerekekkel, olyan fiatalokkal, akik annyira hasonlóak hozzájuk, csak mégis azt gondoljuk, vagy azt gondolják, vagy a média, vagy sok szintről az jön most, hogy ők nagyon mások, tehát hogy ezt megtapasztalni, hogy mennyire ugyanolyanok, meg azt, hogy beszélgethessenek minél többet az őket érdeklő témákról, akkor lenne esély arra, hogy olyan módon nőnek föl, hogy ne legyen gond. Az így a befogadás, elfogadás tekintetében az ő hozzáállásuk. Összességében a visszajelzések pozitívak voltak. Nekem személy szerint vannak olyan hiányérzeteim, hogy a legizgalmasabb részeket nem volt módunk most kipróbálni, de mindenképpen, amint lehetőség lesz rá, ezt meg fogjuk tenni. És tényleg az osztályt kell, hogy dicsérjem, hogy számunkra teljesen ilyen hihetetlen volt, hogy ez az osztályközösség délután, amikor hazamegy, az online térbe egy közösségfejlesztő
játékot játszanak. Ezt így évek óta együtt csinálják, gyakorlatilag nem tudom, az osztály 70%-a, és ilyen fiatalokkal még úgy nem találkoztam, hogy hazamennek iskola után, és akkor az online térbe ugyanazokkal a társaikkal valamit közösen csinálnak, úgyhogy szerintem ez egy remek közösség.